Sziasztok! Sziasztok, szia! Jaj, nincs, reméljük, nincsen nagy baj, ne aggódjatok. Csak vizeletet adtam le, mert nagyon görcsöl a kislánynak a hasa alul, és nagyon csúnya volt neki a vizelete, amit most vittem a kórházba. Nagyon sokáig álltam sorba. Hát reméljük, hogy minden jó lesz. Nagyon be lehet gyulladva, alig tud aludni. Hát bízok benne, hogy délután az eredménye nem lesz olyan rossz. Már azért adott neki az orvos tegnap gyulladást csökkentőt, de most meg a mandulája szarakodik, alig tud nyelni. Én nem tudom, milyen gyulladást csökkentőt adott neki. De azt mondja, nem igazán hat. Merci, fölfázott szerintem. Mindenki beteg nálunk, a Catherine is. Az meg nem akarja bevenni a gyógyszert, de állítólag este már bevette, még mindig alszanak. Úgyhogy én már kórházban voltam, onnan jöttem haza. A sor gyerekek, annyi a beteg a kórházba. Mindenki vérkép, meg vizeletre várt. Kint álltunk a büfénél. Olyan hosszú volt a sor. Most végeztem. Nem is tudom hány óra, 9, 4, 10 lehet. Mondom, majdnem behánytam már én is. Mondom, úgy beszéli az ember magának ezt a betegséget, hogy még aki nem beteg, az is beteggé válik. Jaj, mondom, le kell, hogy üljek. Mondom, én is szédültem. Aztán most megyek majd mindjárt be az Aldiba, veszek nekik reggelit. Hát nem semmi, gyerekek, vigyázzatok magatokra. Rózs is beteg, felfázott, hát ekkora cici dobba megy. Ja, már 10 óra mindjárt. És akkor felvesz egy olyan kis kabátot, amiben meg befúj a szél. Csodálkozik, hogy fölfázik. Még ilyen nem volt. Köszönjük. Köszönjük. Hát a másik meg telefonáltak a Nikinek, hogy ha ma nem megy dolgozni az új részlegre, ahova betanították, akkor köszönjön el attól a munkától, mert be fognak rakni mást a helyére. Na, és mondjátok meg, beteg a gyerek, nem maradhat otthon. Nem tudnak egy kicsit nélkülözni, valakit betanítani, helyette mennie kell, ha akarja, ha nem, menni kell dolgozni. Ne akarna ő menni, de beteg a kislány, lázas, nincs el velem a kislány. Az anyja a mindene. Köszönjük. Én egyszer annyira felfáztam, hogy vérese. Hát olyan sötét volt a vizelete, hogy lehet, hogy az is olyan. De igazából azt mondják, nem kell ehhez felfázni, hanem bármilyen baktérium kerülhet már. Vége is. Hát, mindenhova leül, ugye, meg hát sokáig van táncon, este jön haza, gondolom megizzad, nincs begombolkozva, megfújja egy kicsit a hideg, azt annyi. Azt a házi orvos is meg tudta volna nézni a vizelete. Ja, hát az meg a másik része. Nem is tudom, kinek vigyem el majd az eredményt, mivel az házi orvosunk elment szabadságra. Azt mondtam, hogy jövő héten menjek, szerda, csütörtök. Hát ez most milyen dolog? Addig mit adjak neki? Azt, amit fölírt, hát az nem jó semmire. Nem is értem. Hogy gondolta ezt? Majd valami házi orvoshoz beviszem az eredményt, hogy valamit írjon föl, mert engem nem érdekel, hogy szabadságom van. Szörnyű, halljátok. Az, ő elmegy szabadságra. Hát mondom, értem én, hogy elmegy szabadságra, de akkor is mondom, adjon beutalót a vizeletre, meg valami gyulladáscsökkentőt írjon a kislánynak, mert mondom, maga az orvosunk, hát hova vigyem a lányt? Na így, adott beutalót. Hát komolyan mondom.
Milyen nagy mozgás van most itt, pedig már ünnepek vége vannak. Neki megy a patkának a drága autóval ez is, mint a Niki. Köszönjük szépen, és ti hogy vagytok? Kicsit vadok, bejelentkezek. Aztán majd később megint jövök. Jézusom! Hát igen. Most nagyon nagy. Nálunk képzeljétek el, hogy az irodába mindent lefújtak, lefertőtlenítettek, állítólag covidosak vannak az irodába. És nagy ilyen gáz, olyan, mint a gáz, olyan nagy erősséggel fújtak mindent, lefertőtlenítettek, be van zárva, és ez miatt nekünk is maszkba kell menni. Most nem azt mondják, hogy akkor ne menjünk dolgozni, míg elmegy ez a vírus, vagy valami. Nem, ti gyertek, hülyék, barmok, az irodások nem jönnek. Ha megnézik az eredményt, nem adnak valamit. Hát én nem merek rájuk bízni, inkább bemegyek valami ügyelet, biztos van, vagy másik házi orvos. Köszönjük. Hát reméljük, hogy nem. Ha még bemegy, akkor nem ugrik neki. Jó, a mamá nem tud bemenni. Hát akkor holnap, holnap. Ha már nem, az Oli tívogatta a főnök reggel, hát akkor valószínű, hogy igen. De a tiét nem csinálhatnak. Ma már hogy tudott volna bemenni? Nézd, meg valami kaparja már nekem is a torkomat. Tőzeg elfonyál. Most megyek a patikába, veszek valami torkára ilyen szopogatóst, meg akkor tőzeg elfonyál van otthon, tea. Ja, kapszulát. Hogy vagy? Én jól vagyok, köszönöm. A kislány van nagyon fölfázva, a Merci. És láttam a vizeletet reggel, de hát még most végeztem nemrég. De olyan piros a vizelete, hogy lehet, hogy véres, nem tudom. Ő írt neki tegnap fel az orvos valami gyulladáscsökkentőt, de nem hat. Ugyanúgy fáj neki. Hát az eredmény meg egy-két órakor van kész, nem is tudom, hogy kimegye az Oli érte, vagy a Merci. Merci? Aniki, és valakinek le kellene adni, mert a mi házi orvosunk most elment szabadságra. Hogy írjanak már föl valamit neki, valami erősebbet. A munkatársam is most volt a bódba. Rengeteg folyadékot kell inni, hogy át azt vissza. Írnak gyógyszert, ha viszed az eredményt. Gyerekosztályon. Itt nincsen gyerekosztály Nagykőrösön. Doritricin, nagyon jó, azt vegyél, jobban lesz. Jó, szegény biztos, akkor véres, az fájám, szegénykém. Át. Már most úgy sírt, reggel fölkejtettem 7:30-kor, mondom, csinálj, adjál nekem vizeletet a pohárba, vettem a patikába, amit mondtatok, olyan poharat, aminek van teteje, ilyen tekerős, és mondom, az elejét ne rakd bele, meg a végét, csak a közepét. Ő azt hogy csinálja? Hát mondom, old meg valahogyan, meg rak bele utána a vécepapírba. A poharat azt úgy húzd ki. Azt mondja, szétmegy a fejem, anya, úgy fáj a fejem, hogy görcsöl. Hát már nem tudom, hogy ez milyen vírus, vagy mi van a levegőbe. Jaj, de hogy is otthon van. Köszönjük.
így a tea a legjobb, attól sokat pisil és kitisztul hamarabb. Na, mindjárt csinálok neki. Á, nem vizsgálják meg nőgyógyászaton, még csak 13 éves. Igen, azt fogom csinálni. Köszönöm, hogy írod. A Mohácsihoz. Nem ő ment el, hanem ő még gyerekorvoshoz jár. Éppen kérdeztem, hogy meddig lehet a gyerekorvosnál, hány éves korig. Azt mondták, hogy 17 éves korig gyerekorvosnál kell lenni. Majd csak 18 éves korában lehet menni a felnőtt házi orvoshoz. Hát én már át akartam vinni hozzánk. De nem lehet. Szerintem nem lehet. Kamilla filteres vízbe üljön bele, nekem mindig az segít, vagy 4 filtert rakjon bele. Azt már azt szoktuk csinálni. Hát remélem, hogy csinálja, mert én megyek dolgozni. 2-től 10-ig. Mindig mondom neki, hogy üljön bele forró vízbe. Úgyhogy ez van, gyerekek. Remélem, ti jól vagytok. Nyomjátok a lájkokat. Beszaladok a boltba, de nem szeretném bevinni a telefont. Mindig szólnak mindenütt már. Tényleg. Én meg tápénzben vagyok a héten. Injekcióra kell járni. Ó! Hát elhiszem, az meg még rosszabb. Jobbulást neked, vigyázz magadra. Én is ezt mondom, nekem sokat segített a meleg kamilla. Van is otthon kamillám, eddig csak meleg vízbe ült. De azt mondja, hogy olyan jó, jó volt, tudott utána pisíni, nem csípte annyira. Meleg palackos vizet rakjon a hasaj. Azt nem csinálná. Anyunak van ilyen tudjátok, ilyen ő, amit be lehet a áramba dugni. Hát a Vivi szétégette az egészet, úgy felejtette a konnektorba. Pedig előtte jó volt, mert használtam én is a derekamra, de szétégette. Majdnem fölgyulladt az ágy, a paplan is égett. Tiszta bolond az a lány. Nitrofurantin gyógyszert 2 nap, és helyre hozza, mi mindig azt használjuk direkt. Jó, nitrofurantin. De hogy látlak, jobb a kedvem. De kedves vagy, gyógyuljál meg minél hamarabb. Ferenc Csabát holnap az orosz, jaj, az a baj, hogy nem vagyok jóba az orosz doktornővel. És hozzá nem megyek. Mikor kicsi volt a kislány, amikor megszületett, én őt választottam. És teljesen elkezelte a kislányt. Nem vett rajta észre semmi. Úgy született a kislány, hogy le volt tapadva neki a nyelve, a mercinek, és nem vette észre. Akkor egy hólyag alakult itt kinek, ilyen vathús, itt a szája sarkába, azt se vette észre. Mindent a szomszédasszonyom vett észre. Azt magyaráztam neki, hogy hát ezt nem kellett volna, hogy észrevegye. Hát a szomszédom veszi észre, hogy nevet a kislány, meg nem tudja a nyelvét kinyújtani. Azt mondtam neki, hogy még hát beteg is volt a lány, megfázott, össze-vissza adott neki, már 15 000 forintnál jártunk a gyógyszerokba, és így úgy vittem be a kislányt a kezembe a Ferenc Csabához, hogy vállalja el, mert ő a legjobb orvos. És még ő van besértődve, az oroszi, nem köszön az utcán. Ott könyörögtem a Ferenc Csabának, hogy vegyen át minket, mert ő a legjobb orvos. Azt mondja, ő már teli van. Mondom, megértem, de én meg magába bízok. Gyógyítsa meg a kislányt. Egyből azt mondja, milyen gyógyszert adott neki, hogy nem tudta helyrehozni. Hát mondom, itt és itt van ilyen gyógyszer, hát nem ilyez kellett volna, hát. Hogy az oroszihoz nem megyek be, csak rosszat tudok róla mondani.
Csipkebogyó. Van otthon ilyenek, mert én is ittam sokat. Én is fölfázós vagyok egyébként. Meg vizelettel vannak problémáim, úgyhogy szoktam ilyeneket venni. Majd adok neki. Rovatinex. Nem ismerem azt. Köszönöm, Viki. Úriza. Majd meglátom, mit ajánl neki. Van egy nagyon kedves kis ismerősöm a patikába. Csak hozzá szoktam bemenni, egy idős nénike. Olyan 65 éves, 70. Nem tudom, de olyan kedves, olyan barátságos, hogy esküszöm, többet érne ő, hogy ő praktizáljon, mint doktornő, mert mindig mindenre tudja, hogy mit kell venni. Bemegyek hozzá, van, mikor orvoshoz sem megyünk, és akkor elmondom a panaszomat, egyből tudja, hogy mi a jó. Megkérdezi, füle is fáj. Mondom neki, igen, már egyből tudja, hogy mit kell. Akkor az mellé tessék szedni, ha antibiotikumot ír föl az orvos, az mellé ő már ajánl nekem ilyen, mondjátok már ezt a bélflórát, azt mondta, hogy anélkül ne szedjem. Jobban tudja, mint az orvos. Sokan hozzájárnak. Én jól vagyok, köszönöm. Én nem, a kislányom. Hát nagyon könnyen öltözik. Ne engedd neki, hogy haspor. Már most nem engedem meg, ő is sír, hogy nem veszi fel. Hát attól félek én is, hogy vesegyulladása van. Hát, hiába mondom neki. Tudom, azt ismerem, a Valorial Max-t. Köszönjük szépen. Igen, vigyázzatok magatokra, királylány. Felfázik, vagy bármit elkapjon, óvatos legyen. Hát már most látod, elkapott olyat, hogy görcs rohamai vannak. Nem ismer kiegyenesedni sokszor. Csak így egy helybe fekszik, és még pisilni sem mer fölkelni. Hát mert azt mondja, annyira fáj. Hát... Hát most tetszenek neki a fiúk, ugye, megnézik, süti a haját, felöltözik, festi magát, most lesznek a problémák. Jaj, nincs senki kórházba, én voltam csak a vizeletet leadni. A kislányomnak a vizeletét, mert pontos, nagyon be van gyulladva. Most megtanulja, ne féljetek. Olyan vastag pizsamába fekszik, termóba, meg annyira fűt, fölvette a fűtést, fázik, minden baja van. Anyukám, anyukám, sír! Most a fejem is fáj. 14 évesen tanultam meg, hogy nem szabad, még oda kell figyelni, készítsd a puskát. Muszáj lesz, gyerekek. Fú, most ahogy a Bandinak volt a születésnapja, ott volt vagy három fiú, hogy szégyelte magát. Az egyik tetszett neki régebben, és nem mert kijönni a konyhába hozzájuk, mert hogy pont az a gyerek volt meghívva, aki gondolom neki udvarolt, vagy nem tudom. Azt mondom neki, gyere, melyik tetszik? Anya, nem áll! Anya! Maradj már, anyu, én elmegyek haza, meg ilyenek. Ja, mondtam, nem hiszem. Hát melyik tetszett? Szóval egyik se nem tetszik. Anya, maradj már, én is gyerek. Ja, azt készítsd a puskát. De húgyöti fertőzés is nagyon fáján. Hát mondom, az van neki. Vagy nem az, hanem be van a méhel gyulladva, gondolom. Itt az alhasa, az görcsöl neki. Szia, Andikám, hát ő is beteg. Hát mi van, jobban vagy már? Kapsz levegőt? Ah, mindig beteg vagy te is.
Hogy vagy? Rosszul voltam nagyon, és vese homokom volt, írtak fel egy port, vízben kellett feloldani, és helyre őt. Tényleg, vese homok. És mi volt a neve? Nem tudod? Hú, szegény Merci. Hát igen. Lengén öltözik. Mikor jön haza a táncról, már 7 óra, kigombókozik, cicitobba van, alig takarja a hasát, nem is takarja. Van, mikor ő mostanában, hogy kisütött a nap, kabát nélkül ment. Hát akkor majd most rájön. Petefészekgyulladás az. Biztos, hogy az. Várom az eredményt, remélem, hogy a Niki kimegy érte, egy és fél kettő között van az eredmény, és akkor remélem beviszik az orvosnak. Valami orvos, lehet, hogy van ma Mohácsi, hogy is van, hétfőn délután, kedd délelőtt, na ez pont jó, ma délután van. Na, mert az orvos, a gyerek házi orvos az most Szabin van. Csak nem tudom, hogy be lehet-e hozzá vinni. Sima sót tegyetek a vízbe, vidd át itt a mamához. Á, nem megy ő sehova. Pihen. Meg hát vannak ott is problémák. A Jázmin is nagyon beteg, a Rózs is beteg. Nem tudom, Maci, mert volt, vagy 15 éve. Ja! Gyerekek, bemegyek a boltba, addig itt hagylak benneteket, jó? Addig beszélgessetek. Nem viszelek be a boltba, mert szólnak, érte. Csak veszek egy-két kiflit, meg tejet. Nem baj. Mindjárt jövök.
Itt vagyok, gyöngyöm! Itt vagyok, gyémántjai! Bocsánat! Hú, gyerekek! Nem semmi. Árak vannak, hát tudjátok ti is. Itt vagyok! Siettem! Nagyon rászoktunk az avokádó krémre. Beteg a kislányom, úgyhogy ő találta ki ezt a finom krémet. És rájöttünk arra, hogy zöldet nem szabad venni, mert az éretlen. Na hát én elkövettem azt a hibát. Múltkor zöldet vettem. Egy nagy zacskóba volt 5 vagy 6 darab, de ki kellett dobjam a kukába. Mert nagyon éretlen volt, keserű. Hát, mindennek megvan az ára, gyerekek. 2 darabot vettem 1500-ért, de ez fekete. Mindig a feketét szabad venni. Be van érve. Ilyen kis dobozba vettem. Ja, nem is láttok. Le van fagyva. Hát, ezt már nem hiszem el. Hello! Lefagyott. Fú, nem hívott valaki telefonon, mert lehet, hogy azért fagyott le. Majd mindjárt hazaérek, aztán Niki szerintem újra tudja indítani, ne haragudjatok. Még mutatom az avokádót, az közben. Nincs is kép. Dik Matyi, lefagytál? Nem látok fekete lukat. Hát, amúgy is feketét akartam mutatni, az avokádó fekete. Na, viszonylag itt vagyok, ahogy az Irénke mondaná, viszonylag. Itt vagyok élete, én itt vagyok. 1 perc és otthon vagyok. Csinálok a lánynak pirítóst avokádó krémmel. Nagyon finom. Megvettem ilyen bucit. Nagyon szeretem azt a olyan, mint egy zsömle, de attól finomabb. A Lidl-be lehet kapni, ilyen vekni vagy buci, nem tudom, de olyan finom. Biztos ismeritek azt is. Meg mit vettem? Chipset vettem nekik, tejet, egy kis apróságot. 6500 forint. Kis apróság. Miért nem jó? Na, itthon is vagyok. Beállítsa a telefon. Ja, pizzás csigát vettem a gyerekeknek. Itt vagyok, mint a kalambó felesége. Azt se látta senki az életesen. Itt a Csabán feleltjége, itt van. Itt van. Szia, Macskó. Jó reggel. Jó reggelt, Macskó. Gyere. Itt a mama. Feljössz? Most itt, hogy fönnmaradtál. Hát gyere már. Fönnmaradtál. Hogy fönnmaradtam? Hogy fönnmaradtam, csaladész? Mondom, azért nem vittad a telefon, te. Csináld már, lefagytam, nem fönnmaradtam. De figyelj már. Ez a beszéd. Mondom, azért nem vitted be a boltba a telefont, mert fész, hogy fönnmaradt. Jó, nézd meg a patikába, meg nem vettem. Ilyen ám az élőzés. Így. Már lesz mindig az autógyűnbe. Már lesz, mi van itt? Most mi? Árót hozott. Begyütt az élet, gyerekek! Itt vagyok újra! Lássátok? Belvarázsoltam, aztán visszajöttem, mint a Dynamo. Jó má! Jó fenyekó szíveim! Ki ez a laptop? De mit keresi? Mindjárt kivágom már. Állítom be majd én. Francba. Jocókáim. Már jó.
Every day is a tundance. Igyunk egy kávét, öcséim. Öcséim, nényéim, iszunk egy jó kávét. Nem tudom, belépök a házba, gyerekek, az megjön a kedve a mamának. Sziasztok! Gyémáncsaim, jó, te szeretlek már benneteket. Hát én, Dilosom, jó vagy? Hogy aludtál? Orra a főfele. Mit hogy? Elfelejtettem, mert live-ba voltam, úgy siettem. Szopogatót. Hoztam avokádót, mert na, erről jó. Beszélek, gyerekek, ez igazi, jó, fekete, mint a mizsa. De már leki, ez fekete puha. Múltkor olyat vettem hálóba. Kuka, ami zöld. Ezt vettem magamnak, nagyon szeretem a ropit. És most akkor hogy lesz jól tartom? Mit mondtak? Nagyon csúnya a vizeleted, nagyon. Rendesen narancssárgánál is erősebb. És az eredményed majd délután van kész. Na ezt a kenyeret mondtam, ki ismeri? Bucinak hívom. Nagyon finom, az lehet kapni. Kaolát vettél-e már? Nem szoktam. Ki maradt fönt, ember? Hát akkor majd ledolgozod. Hát ezek füzeti ennyiért. Igen. És alig vettem valamit. Mennyit fizettem? 6000. Két darab tej, kettő pizzás csiga, kettő chips, az az olcsó, egy ilyen szalámi. Hát jó, az avokádó az drága. 1500. Egy ilyen buci. Egy ilyen, jó, ez is drága volt. Egy teavaj, mert csak ez bírja a gyomrom. Meg egy mézes puszedli, és két rágó. Na, az még hús nincs benne. Azt ötjünk. Nem. Mit ötjünk akkor? De hát, tudjátok ti is. Most csak ide légy szíves a poharamat, mert most kávézok, mint a nagyó kávéházba érzem magamat. Itt vagyunk, jó vagyunk. Kannamosó teát főzzél a Mercinek. Igen, nálam is, de már jó. Vettél az avokadóhoz epres. Ez a család, ezt rakta bele. Miért raktad bele? Mit? Az epres joghurtot. Ja, hát már úgy is rossz volt, akkor már nem mindegy. Tudom, egyem a kis szívét, jobbulást kívánok neki. Videó úgy csinálja az Aldis bevásárlást. Már úgy is. De nagy raj gyomra van, hogy csak a tejavajat bírja a gyomra. Szép napot mindenkinek, jobbulást a gyerekeknek. Hogy vagy, Maci? Köszönöm. Ó, még jó, hogy én azért jól vagyok. Már rég voltam beteg. Ah, bandulok szedni. Nem érdekel, már fő van köszöntve. Hány szó? Én is felköszöntöttem. Hé, hey, Wednesday. Szépen ugassál majd, Varga Irén kinyalja neked, nem is ismerjük-e. Mi van? Azt hittem, hogy itt ez vicc. Mi van, Ádám? Hát a Katikám az nem szokott senkit megbántani. Most visszaolvasom a Katikát. A Katika soha nem bánt senkit, az az én barátom. Hát mi történt itt? Ádám azt, hogy nyom... Hát miért írtál ilyet, Katika? Vagy ti nem is a Katika vagy? Már elhetsz. De mi lesz a baja, a kinyalja? Hát mi baj, ott van, Katika? Beindultál csöbb gyerekre? Hát van a gyerek 20 éves. Mondjad azért? Épp azért. Hallod, mit mond neki az Ádám? Kus. De szeretem őket, Istenem. Sziasztok! Ne vitázzatok, ha ilyet kínálnak fel. Az egy szép dolog. Nem, már csak viccelek.
Kussoljatok! Ádám Kata csak a kérdésedre válaszolt, hogy mit jelent a csári szomorú mű, és azt kérdezte, ja, hogy kérdezte. Ja, hát akkor nem neked írta. Jó írta. Jelenti, nem neked írta. De már ki nem fogy abból, hogy mit jelent a csáre szomorú műs. Igen, azt jelenti, úgyhogy ne haragudj érte, ő csak válaszolt. Aljas a bót, az irénke, macékkal, bárkit, igen, nektek hoztam magdikázott, azt sem tudta, hol van. Nem tudta, be volt gyógyszerozva. Láttad, mennyi gyógyszer volt nála? Egy ilyen rakat gyógyszer. Hogy mit jelent a csára szomorú, hát honnan tudná a magyar gyerek, nem tudja. Pedig annyi szó mondta a Rózsi már, hogy mit jelent. Jó írta Kata, ne kérjél be Ádám. Dik Ádám, avankli. Csinálom jó ízű kávét. Nem is azt akartam mondani, hogy jó. Te iszok? Iszok át. Hanem egy jó kép. Anyok így szokták mondani, hogy igyunk egy jó képűt. A csak egy jó képűt. Hát igyunk. Stoptik is. Ennek mi a baj a baszki Ádám? Mert azt hitte, hogy ő rá mondod, hogy csinálja neked. Nem értette, de most már levágta, azért nem ír be. Kéjét tőle, bocsánatot. Mi az? Mi van, Klára? Hogy mi van? Hát még nem ért le az aljára a víz. Nem figyelt egy kicsikét az Ádám, hogy mirű van, jó. Anyu, a teját milyen jével írják? Hát elipszilonossal. Szerintem. A nő is benne. De van, ha mi a lányom azt mondja, tia, hogy van, akkor van. És ha valaki ezt. De van benne. És a kamion. Kamion. Az is de az nem pontos. Most itt tenni, másról beszéljél, mikor te járó van szó. Ha hát valaki az ellenkezőjét mondja, úgy arcba vágom a forró vízzel. Na, ha lányom így mondja. Akkor van benne. Akkor van benne. Na, ennyit. Gyönyörű, szép tájszólással. Teja. Teja. Hát az Andrea, hogy van? Dik az Ádám, bírsz-e vele? Én is iszok egy jó három az egyben. Felezünk, esküszöm, nem, de adnák. Egy kávét ketté fele. A barátnőmmel úgy ittuk a kávét. Átmegyek hozzá, itt lakott. Akkor már csak tudjátok, de van, aki még nem ismeri ezt a sztorit. És? Kis szögényke volt. De hát halljak meg, ha én értettem ezt a... Hogy hogy lehet valaki ilyen furfangos? Még furfangos. Egy kávéja volt. Vagy lehet, hogy csak úgy mutatta, hogy egy van neki. Ez a három az egyben. Hát ne vessél bele, hogy egy új videót belenyomod a szájába, hát mit tudunk csinálni? Még adóbb, hogy a szőrös már a pinálja. A szőrös neked. Na, és akkor a barátnőm egy ilyen hosszú pohárba rakott vizet. Még talán nagyobb volt, de hát annak már semmi íze, tudjátok. Csak akkor érzed a kávé ízt, ennél a három az egyben így is gyönge. Ha ilyen kevés vizet raksz csak bele. Valaki mitől kevesebb bele. Faj, hát, na ő fölöntötte a nagy bögrét, egyet belerakott, aztán meg ketté felezte. Ilyen kis pohárba ketté felezte. Itt a teja. Azt lerakta elében. Lesöm. Mondom neki, hát eszi. Azt mondja, igyad már, ilyen fejed van. Azt mondja, hát kávé, de úgy... Azt mondja, igyad már, ennyit beszélsz, a kávé mög elhűl. Mondom, jó van, nem szóltam. Na, de nem is volt rossz. Úgyhogy úgy felezte el a kávét. Na, jött a Rózsi. Hát egész nyáron tényleg annyi kávé, hogy itt gyerekek, hogy eszméletlen.
Azt én is. Pont egy kávén volt. Eszembe jutott a sztori. Azt én is. Fölöntöttem vízre azt egy kávét. De a huncut észrevette. Elfelezte. Azt mondja. Az ő szavai alapján. Mi ez, geci? Azt mondja. Mi ez, kúdus? Mondja. Ó, meg ki, hogy mi? Hát Bacsó Szilvis kávé. De tudjad a picsádat, mondom. Együtt a szegény testvéredhöz. Ennyi van. Azt mondja, akkor adtad volna oda mindent. Hát mondom, én mit igyak? Azt mondja, azt, amit akarsz, vizet. Na, aljas! Ilyen. Vedd be a gyógyszert, mert a mama mindjárt nem tudom, mit mond. Gyorsan, gyorsan kiviszlek a cifrakertbe. Csücsülj föl. De be kell venni, mert kórházba fogsz kerülni. Még a Jászmin tegnap még a cukorját is lemérték. Na, Jászmin, megszúrták. Vegyed be, ne nyafogjál, meg kihívom a Mohácsit, azt a fenekedbe adja az injekciót. Most ki, várjál, hívom az orvost. Várjál. Híjad csak! Csak is a Mohácsit. Akkor vegyed be, ne szórakozzál. Egyújtott a tyúkkel. Akkor üljél föl, osz gyógyulás, köszönjük. Húgyutira való antibiotum hatásos orvos majd írja. Hát remélem, miért voltál a kislányomnak felhívva, nagyon gyulladt neki a vizelete, és leadtam neki a vizeletét. Tegnap is bebírtad veli gyorsan, akkor most... Nem javul, hát nem szedi a gyógyszert a Katrin. Köszönjük. Ez megy mindig, a gyógyszer kell bevenni. De nem rossz, ez banános. Egy deci tábla. Deci teába belerakod. Hát, rak bele meg! És a... Nyomd bele a teát! Dehogy is nagy fosszínű lönne. És? Rád tineszlányt néke. Mindjárt küldöm a tineszlányt, azt írják. Vödd már be, drága szívem. Igyál, először igyál teját. Ki fogja köpni, ismerem ezt a lányt. Figyelj, mit csinál, anya? Mi? Hátrább bőj. Hely, ültesd már ki az ágy szélire, nehogy oda izéljen. Gyorsan igyad. Jaj, de ügyes! Jaj, tapsoljátok már mögtük is. Tapsoljátok meg alá. Tapsoljátok röggelig. Igen, tudom, van itthon. Úgy is érezni, ha valami beállt, meg még milyen csúnya tőle a pohár. Kiskanállal joghurtba. Tényleg, kiskanállal joghurtba. Niki. Nem olyan he, epres, banános, mit raktok kiskanállal? De keserű. Mi? Már bevötte. Bevötte már. Tapjulunk! Na tapsónak! Jaj, de tapcsónak! Tapcsol neked mind! Tapcsol mind! Még küldik a szívet. Jaj, mennyi tapsot küldtek! Jaj, még pelenka van a kezibe, roha pelenka, így törli a nagy könnyeit. Naker abba! Itt van a kis Hella is, kisebb, mint te, az beveszi a gyógyszer. 3-4 éves. Előbb is bevettem, ügyes voltál, most mi a bajod? Dehogy rossz, visz órához kész. Na. Nem fejek, kis golyók vannak, vagy nem tudom. Egy bűjsz órá a golyókra. Na. Gyere, vettem neked utána mögöttől. Na. Meg pizzás csigát.
rakom! De túl vagy rajta gyorsan! Már kettő gyógyszer bevöttél. Na hát akkor szóval. Mit szórakoztok? Mi? Előbb megittad a normafort, most a ambrox vötted, már csak ez az étfor. Na. Hívjam az orvos direkciót, hívjam a kofőt. Nyomjátok édeseim a lájkukat. Nekem áll Isten, mindkét gyerek felszívódol, megissza, utána isznak rá. Azért hálát adok, hogy ha bármit adok, nem húzzák a kis szájukat, hanem gyorsan. Ham. Hát itt is úgy kellene. Mondjad, ham, ham! Ham, ham, ham! Mennyit fúsz? Egy kockát típlé. Hát ilyen. Melyik antibiotikumot szedi a Catherine? Klacid. Klacid. És az rossz. Ő nem veszi be a kapszulát. Ha én nem szenvedok, hívom az orvosot. Én nem szenvedok vele. Akkor meg vedd be! Is. Mi ilyen, az, hogy kihár mindent. Lehet, hogy most megissza, de ki fog belőle jönni. Hát igen. Nagy hős leszel! Á, nagyra! Á! Így áll, gyorsan! Most! Körüzelni. Igen. Azaz! Zsamó! Még zsamó! Hopp, tiridi! Jaj, de ügyes vele! Gyorsan vidd be neki! Ja, reggelig. Itt a pizzás csiga, bevigyel mama? De össze meghívjunk belőled. Ennyi könnye még nem láttam senkinek, amennyi ennek a lánynak van. Valamit összől csinálok. Sáfáli, romáli. Kislány beteg a unokám. De mindenki beteg, az egész családba. Csak én nem. Meg a Niki nem. Szerintetek ezt előtettem, ezt a magot? Ah, nagyon kemény. Azért kell enni. Avokádónak a magja. Ó, de jó. Egyből kijön. Anyu, van kenyér? Hát nincs. Nincs. Van ilyen... Ne. Ilyesmi, meg ilyen kis buci van. Tehát ezt megesszük ketten. Bucit hoztam. Hát, gyere, hozz a pénzét. De már rá vagy, mit tenni? Dika Vokáró. Al. Boltba voltam, meg a kórházba voltam vizeletet leadni, mert nagyon gyulladásban van a kislányom. Remélem nem a veséjével van baj. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mi a baj. Majd délután lesz eredmény. Hol az Oli? Azt miért nem vitt magával kaját? Mert így dolgozik főnökök. Azt mondta már az, hogy én mondom, jól. Hát van itthon zsömle. Jó, ugye? Még magába is jó. Most tényleg, mi az ilyen drága ebbe, hogy 1500 forint? Nem értem. Alig van belőle. Kis fokhagymát rakok bele. Bors. Só. Hagyma. És már mehet is a pirítósra. Nem sok van ám belőle. Mm.
Azt mondd meg, Maci, hogy mit hoztál el hitelre, az Aldiból a kenyeret, vagy az avokárót? Az avokárót! Hát visszakör mennem, vigyek egy 500-at. Mert fönnmaradt. A telefont is azért adja ki, hogy ne lássátok, hogy fönnmaradt. Köszönöm, Katikám. Tőzeg áfonyát vegyetek a bérestől, és azt mindig nem tud felfázni. De hogy szedi ez a lány? Én is abba. Na, akkor gyere! Citromlevet is? Hát félek, hogy besavanyodik. Én meghalnék, a fönnmaradni. Bárhol is, vagy tartoznék valakinek. Aludni se tudnék. Nem, nem. Akkor inkább nem megyek a boltba, ha számolgatnom kell, hogy mit vegyek. Hogy van elég pénzem. Tudja a Csabám. Kitalálta ezt, kifogadjunk, ez a fogyaték. Istenem! A fogyatékos találta ki, igazi? Hát, ki más? Tegnap is annyi mindent hazudott, láttam a live-ot. De annyit hazudott, tik meg ittátok a szavait. Úgy hallják, meg nincsen gladiátor cipő. Az meg micsoda? Az a neon rózsaszín, amiben mész is plantod. Milyen gladi... Milyen drága jó Isten, szandál, amit te, amiben tengerben szoktak menni, ilyen műanyag. Drága jó Isten, az tengerben van. Ilyet kitaláltál. Csúnya vagy én benne. Látom, szép vagyok én benne. Mégis nézitek, van fehérbe, rózsaszínbe, de már nem veszem föl. Ma abba jártam be a vízbe. Utána nem kellett fölvegyek szandált, vagy papucsot. Állandóan ellopják a papucsomat. Na, mondom, velem nem basztok ki. Szandálba jártam a vízbe. Ilyen áttetsző. Direkt strandra való. Ez ön neve? Anyám, hát a lányon is az volt, az ő lányám. Szabi videót, szegény pusztulat. Ki az? Én nem nézek senkit. A testvérem kívül meg a Ginát szoktam néha. Én senkit. Meg nézem a... Ja, de nézek. Csak bele-bele nézegetek a... Csinálni nézem néha, de azt is csak egy 10 percig. Akkor a Melindát, a Falkót, meg a Táliát is szeretem. A Táliát? Szeretem ám. Tényleg komoly. Sose látom, hogy nézed. De szoktam nézni. Most miért bántsam? Mindig a Frankót mondja. Hát, ki a bántó? Hát jó van, aki bántsa, honnan van pénzed, mit csinál. Még jó, miért nem majd elszámol nekik, nem? Akkor a Rábiát szoktam nézni, azt meg nagyon imádom. Tegnap is beírták, mi a véleményed róla. Hát, nekem nincs véleményem senkiről, én mindenkit szeretek. Van véleményem, azt megtartom magamnak. Bírom, na, akármilyen is, akárki, én bírom mindet. Mindenkit másképp. Én sorry, azt meg nem is nézem egyet. Engem ilyen nem köt le, hogy részegő.
Hát mit tudsz azon nézni? Azt is utálom, aki részeg itthon. Bemegyek a szobába, azt agyorra szidom. Aztán meg bocsánatot kér egy hétig, még azóta is. Húsvét óta bocsánatot kér a párom, áldott nap, elgyertitek. Tudja, hogy utálom. Pedig megfürdött, meg minden, de akkor... Olyan nincsen valami tenned, akkor ezt a dörmit megeszed? Nem bírom a részögöket. Egyáltalán nem vicces. Semmi, sehogyan. Ugye anyu kilukadott a köldökiné a hasonhoz kigyűn a kaki? Miért lukadna ki? Hát ha nem ezik. Ha? Nem ugye? Majd kifolyik a hasára. Kifolyik majd a kaki, na? Akarod? Most bele, hogy mi az csokoládé? Nem vicces. Nem is vicces. Majd mindig kakis röszön. Bevetted a gyógyszert? Akkor most már egyenne. Csak a fejét edd meg akkor. A gyógyszerre kell lenni. Csak a órát. Na. Hogy nézem? Hogy nézem? Hogy eszed meg? Mizu veletek, mit főztök, csajok? Én ma töltött káposztát eszek, mert még alig fogyott belőle. Elfelejtik, hogy van, és nem fogyott még belőle. Úgyhogy én azt fogok enni. Most reggeli teszek, avokádókrémet. Bekapta a galambos fúj, olyan undorító a ketten. Mit kapott be? A lábúját, hogy már mindent megtesznek a pénzért. Olyan undormány. Amúgy szeretem a Norinát, már nem az, hogy nevetek rajta, de ilyen csinálni, meg a haját leégetni, szemöldökét leborotválni, haját. Tovább nem is mondom, mert olyan undorító, hogy anélkül is keres. Még kell ilyet csinálni. Nagyon is jól keres. Ahhoz nem kell neki ilyet bevállalni. Annyian nézik az emberek, hogy nem hiszem, hogy van másik olyan TikTokos, akit ennyire néznek. Nagyon fölkapott a Norina. Nem haragtál a kis ülét? Nem is haragtál bele. Dika Zoli! Hát mit szeretnék a részögösökön, Dik? Mi lesz az ebéd? Töltött káposzta! Még kiukad a hasa. Én dolgozom amúgy itthonról, csak szeretlek. Szeretlek titeket hallgatni, jókat nevetek. Imádlak, Viki. Jó, tegnap este nagyon elfajultak. Na! Csoda, hogy nem verekednek, meg eladják a házukat. Ja, nem őket mondom, azt hittem még a részögösöknél járunk. Állítólag eladták a házukat. Na. A két részeg. Megisszák az egész pénzt, és elmennek inkább albéletbe, hogy legyen itt arra pénzük. Hogy hozzá. Tegnap elfajulta. Én nem néztem. Örültem, hogy hazaértem a munkám után. Lefürödtem. Láttam, nincs semmi jó fent a TikTokon, akiket szoktam nézni, azok nem voltak fent. Aztán tudtam, hogy korán kelek, úgyhogy elaludtam. Na, két darab avokádóból ennyi lett. Nem sok.
Téged is sokan néznek, amikor lambál, az biztos. De miért pont csak a lambadánál? Maradt tegnapról egy tejszínes csirke, törött krumpli, bundás csirkemell, azt teszünk, ma elég volt a főzésből. Ennyi, Melindám, és nagyon finom az ebéd, egészségedre. Rizi-bizi, gordó, ó, tegnap nálunk az volt, de gulyásleves, hú, abban le tudnál venni a lábamról most. Nálunk lecsó lesz még, jaj, lehet, hogy azt csinálok. Nézd meg, folyik a nyálom a lecsója, lecsós tésztát akarok enni én is. Jó, aki elmondta, hogy mit szoktak csinálni a strandon, meghaltam, de a fele hazugság. Csak. Amit kitalált rólam. Mi az, hogy egész nap eszünk a strandon? Hát hogy tudnánk annyit enni? Na, jó fej család vagytok, szeretetőek, de aranyos vagy, Vikikém. Köszönjük. Valamit akar. Ja, natúrjoghurtot fogunk még belerakni. Csak lehet, hogy valaki kiette. Ne játsszál már! Hát mit akart vele? Merci! A natúrjoghurt! Merci! A natúrjoghurt hol van? Hát itt nincs. Ugye a tényleg eprőset rakok bele. Nincs majd. Nincs. Mert fő volt bontva, szerintem ki lett dobva. Na most mondd meg. Ja, itt van. Jó van. Van Bérci kecudobló. Gyere most már, kész a reggeli. Sütök kis spiritust, és rakom a kérslit is. Mm. Húha! Gyerekek, nagyon lemerültem. Én vajat is szoktam rakni az avokádóba, pici majonézt is, sokkal krémesebb. Igen? Én ezt a receptet láttam. Hallgatunk Bódi Guszti live-ba, azt táncoljál. Sziasztok, ki volt a kora? Én voltam, a kislánynak vittem a vizeletét ki, mert gyulladásban van. Nagyon fáj neki, amikor pisil. Úgyhogy el kell köszönjek, mert lemerültem, bocsánat, ne haragudjatok. Mellettem lévő töltő, vagyis az a kábel, nem tölti a telefonomat, nem tudom, mi lehet ott a falba, valami érintkezési probléma. Úgyhogy ennyit töltött egész este a telefonom. Hiába, lemerültem. Sziasztok, szép napot kívánok mindenkinek! Igen, joghurttal láttam. De nagyon finom, meg raktam bele egy kis lilahagymát. Jó, jövök, de szerintem most majd a Niki jön fel. Sziasztok, szép napot, csókolok mindenkit.